Nos, nem Európának segít, hanem az Egyesült Államoknak segít a programja beteljesítésében. Ismét nagyjá tenni Amerikát, Make America Great Again. December 26-án beszéltem vele, felhívott, meglepetésként ért. Valóban? A lengyel elnök, jó magam, és Orbán Viktor a legközelebbi szövetségesei Európában, és Trump elnök kritizálja Európát. Elsőként ugye az illegális migrációért, a szabályozásokért, illetve a szólásszabadságért. Tehát láttuk J.D. Vance felszólását is tavaly a konferencián, ami Európát sokként érte. Hiszen Orbán Viktor és jó magam azt szeretnénk, hogyha Európa szuverén tagállamok szövetsége lenne, és nem az, hogy egy szuperállamot alakítsunk ki, amelyet egy brüsszeli bürokrata irányít.